És nem. Pattog. Nem, hogy kavics. Jönnek, nem. Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli. Ezt mondogasd. Kufli, pattognak, mint egy labda. Ugrálnak, mint egy bolha. Színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. A kuflik és a máshogyoszkóp. Közönséges őszi hétköznap volt. Kövér felhők vonszolták hosszú árnyékukat a rét felett. Minden szürke volt, és valahogy olyan kedvetlen. Ajajajajajajaj! Sóhajtott Fityirc, és a bal zsebéből a jobb zsebébe rakta kedvenc lila gombját, ám ebben a pillanatban... Hívtál? Hát itt vagyok, mondta a sámli, és ugrott egyet a levegőben. Te tévedsz? Nem hívtam senkit sem. Dehogy nem. Azt mondtad, ajajajajaj, aztán átraktad a lila gombodat a bal zsebedből a jobb zsebedbe. Nem tudtam, hogy ezzel ide lehet varázsolni egy sámlit, vonogatta a vállát Fityirc. Én nem sámli, hanem egy máshogyoszkóp vagyok. Ez a foglalkozásom. Aki rám ül, az meglátja, milyenek a dolgok. Miért? Milyenek? Hát épp ez az. Másmilyenek. Mosolygott a sámli. Máshogyoszkóp, haver! Akarom mondani, a máshogyoszkóp. Gyere, próbálj ki! Na jó. Fityirc, ahogy leült a sámlira, a máshogyoszkópra, hirtelen az egész rét nagyon, de nagyon furcsa lett. Mitől lett minden ilyen különös? Kérdezte rémülten Fityirc. Most olyannak látsz mindent, ami ennek magát képzeli, mondta a sámliszkóp. Ekkor Fityirc két fura alakra lett figyelmes. Az egyikük kalapja Bélabáéra emlékeztetett. Szia! Köszöntek rá Fityircre. Milyen jó kis sámlit találtál magadnak! Ahogy Fityirc felállt, a két idegen Bélabává és Valérrá változott. Elnézést, a máshogyoszkópon ülve nem ismertelek meg benneteket. Azt hittem, ez egy sámli, szögdécselt közelebb Valér. Nem hiszem el, hogy ilyen nehéz volna megjegyezni a nevem. Máshogyoszkóp vagyok. Gyertek, próbáljátok ki, bíztatta barátait Fityirc. A mindenit! Kiáltotta meglepve Bélabá. Ott az óriási valami például ki lehet? Mutatott egy muszklis lényre Valé. Mit bámultok, srácok? Talán van valami szokatlan rajtam? Bámult rájuk Titus. Erről a máshogyoszkópról nézve elég fura voltál. Nevetgélt Bélabá. Ha rájössz, majd meglátod. Ezt ki kell próbálni. A mindenit. Tisztára, mintha álmodnék. Te ilyeneket szoktál álmodni? Kérdezte rémülten Valér, aki alig tudott elhajolni egy éppen arra ugráló furcsa valami elől. Itt jön egy másik is! A sámlin ülők mind a fűbe borultak. A macska rúgja meg! Hiszen ez Hilda és Pofánka. És mi ebben olyan meglepő? Ha ide ülsz mellénk, majd megérted, mondta Titus. A kuflikin már Hildával és Pofánkával együtt visszatelepedtek a sámlira. Csak Fityircnek nem jutott már hely. Én már úgyis eleget láttam. Na most nézzétek meg Fityircet! Minden nagyon furcsa.
De Fityilc pont olyan, mint máskor. Mi ebben a különleges? Talán elromlott a máshogyozkó. Azt kikérem magamnak, pupák! Biztos, hogy nem romlott el. Rázta a fejét Bélabá, és Fityilc háta mögé mutatott. Egy egészen apró lény közeledett a fűben, vadsóska levelet vonszolva maga után. Szia, Zödön! Köszönt a lénynek könnyedén Fityilc. Ez tényleg ő? Füledezett pofánka. Keljetek fel a sámliról, és meglátjátok, bólintott Fityilc. Amikor felálltak, barátai alig hittek a szemüknek. Mit csodálkoztok? Értetlenkedett Zödön. Sosem láttatok még éhes kuflit. Máshogyozkópról nézve még soha, rázta fejét Titus. Gyere, próbáld ki te is. Felőlem, úgy sem ültem még mákonyos pókon. Már késő, lejárt a munkaidőm. Ma már ne is hívjatok többet. Azzal eltűnt, mint légy a levesben. Hát jó, akkor folytatom a vadsóska gyűjtést. Mi meg elkísérünk, verte hátba vidámon Titus. Úgy közben meg játsszuk azt, hogy úgy nézünk ki, amilyennek látni szeretnénk magunkat, ha valaki olyan lennénk, aki minket néz. Kiáltotta lelkesen pofánka, mikor elindultak. De mivel ebből senki nem értett egy szót sem, ezután inkább kergetőztek meg bujócskáztak, míg el nem fáradtak mindannyian.